Napközbeni araszolás a fővárosban, Budapesten főleg hétköznapokon a reggeli és délutáni órákban sokszor nehézkes a haladás a sok autó miatt, a levegőt is szennyezik. A fővárosi önkormányzat már régóta tervezi, hogy dugódíj bevezetésével enyhítenék a forgalmat és a környezeti terhelést, ez volt a 4-es metró építéséhez kapott uniós támogatás egyik feltétele is. A fővárosi közgyűlés ma elfogadta a főváros úgynevezett mobilitási tervét, eszerint 2021 és 2025 között bevezetik a dugódíjat. A főpolgármester már korábban is azt mondta, ő támogatja, hogy legyen. Amint a törvényi feltételek és a fizikai előfeltételek teljesülnek, érdemes bevezetni, hiszen ez nem elsősorban, sőt még az is lehet, hogy egyáltalán nem a budapestieket fogja érinteni. A budapestiek ugyanis egy vagy két autóra mentességet kaphatnak majd. A mobilitási tervben ezt még nem részletezték, de mutatjuk, hogy a korábbi tervek szerint hol lenne a pesti és hol a budai füzetősövezet. A dugódíj bevezetését a levegő munkacsoport támogatja, de szerintük jobb lenne, ha nem övezetek szerint, hanem a megtett út alapján kellene fizetni az autósoknak. A városi úti, ami a kilométer arányos és szennyezés arányos, tehát attól függ, hogy egy jármű hány kilométer tesznek, és hogy milyen szennyezési kategóriába esik. A dugódíj bevezetését a kormány továbbra sem támogatja. Nem tudok beszámolni arról, hogy a kormány álláspontja megváltozott volna ezzel kapcsolatban. Egyelőre törvény is tiltja, hogy dugódíjat kelljen fizetni az autósoknak a fővárosban.